Igazából az majdnem mindenki azt tapasztalja, hogy azért a művészetből pénzt csinálni, az egy nagyon nehéz dolog. De pénzre szükség van. És akkor emiatt mindenki bevállal valamilyen munkát. A vendéglátózásban nincs olyan, hogy valamit nem csinálsz meg, valamit nem fejezel be, nem tudod időben megcsinálni, vagy azt mondod, hogy te a tököm, és ott hagyod a pultot. Ez a dolog egy nagyon jó munkatempót adott a művészetbe, és ezt át tudtam ültetni abszolút. Vannak ilyen nagy tabutémák, meg vannak ilyen, tehát valahogy úgy, pláne Magyarországon nagyon szemérmes, a magyar művész szemérmes. Tehát most olyan dolgokról beszélgetünk, amikről nem szabad, vagy nem tudom. Tehát ez egy olyan érdekes dolog, hogy például a művészet szót, azt nem ejtheted ki csak úgy, azt sem mondhatod, hogy művész vagyok. Van ez a szituáció, hello, engem így hívnak, és téged úgy hívnak. Mivel foglalkozol? Azt kéne mondanod, hogy művész vagy, ezzel semmilyen szinten nem mondasz neki semmit, tehát hogy nem adsz át információt, egy csomó prekoncepciót viszont elindítasz, amiből majd ki kell mosnod magadat, és ez a másodperc töredék alatt így lefut benned, hogy most ebbe fogsz belemenni éppen. Ő meg fogja mondani, hogy mond egy értelmezhető munkakört, az neki le van tudva, te meg így mész bele egy ilyen pszichóba, ez egy ilyen tök formális kérdés miatt. Negyedik végén kezdtem el dolgozni egy kerthelyiségbe. Párhuzamos tudom, ment folyamatosan az egyetemmel, ami nem volt egy egyszerű dolog, mert ugye heti 3-4 napot mindig dolgoztam, és ott valahogy ezt össze kellett egyeztetni az egyetemen töltött idővel, ami nyilván arra terelt, hogy a munkák azok úgy születtek, hogy fejbe és papíron megterveztem őket, hogy hogyan, miből és mennyi idő alatt tudom megcsinálni őket, és gyakorlatilag azóta inkább gyártam a munkáimat, mint alkottam őket. A gyártás az valahogy jobban kapcsolódik a mi világunkhoz. Ez is egy ilyen leosztható dolog időbe. Nincsen ábrándozás, nincsen ez a romantikus, művészkedős dolog, ami nagyon fontos nekem. 2012 őszén volt ez a kiállítás, amire egy új munkát csináltam. Ez egy mobil szobor volt. Ugye a munka, meg a többi kiállítás miatt nagyon kevés idő maradt erre a dologra. Elképesztő menet volt, fogytam nem tudom hány kilót, nem ettem egy hétig a végén, mert annyira ideges voltam, hogy képtelen voltam kajálni. Összeállt a dolog, működött, elvittük a kiállítás helyszínére, összeraktuk, majd amikor ismét úgy gondoltuk, hogy az utolsó próbamenetet csináljuk, az egyik relé fölrobbant. Este 7-kor volt a megnyitó, és 6-kor megállt. És nem ment aznap. Ez egy elég nagy pofon volt, de ráébreszti az embert arra, hogyha majdnem teljes állásba, vagy hát végül is teljes állásba dolgozik valahol, és mellette ilyen dolgokkal akar foglalkozni, akkor egészen másképp kell újra tervezni ezeket az időket. Nem sokkal később a vendéglőben dolgoztam, amikor egyik kiállító társam egy születésnapi vacsorán vett ott részt. Érdekes volt, hogy az előbb még együtt állítottunk ki, mint egyenrangú művészek, utána pedig egy ilyen kontextusban találkoztunk, hogy ő egy vendég volt, én meg a felszolgáló. Nem is tudom, hogy mit gondoltam, vagy éreztem ekkor. Nagyon szokatlan dolog volt. Ez a művészeti élet, vagy pálya, vagy állapot, az ugye az, hogy folyamatosan megkérdőjelezel dolgokat. Most közben meg ez egy iszonyatos ambivalenciához vezet. Mert hogyha én ülök ezen a széken, és közben szkeptikus vagyok, hogy ez vajon széke, akkor nem érzem magam biztonságban, lévén, hogy összeomlik alattam. Tehát, hogy úgy fenntartani ezt az állapotot, meg érzékenységet, hogy folyamatosan nem hiszem el, vagy kitkedek, vagy másik oldalát keresem valaminek, egy valóságnak, amiben viszont állatira kell tudnom funkcionálni ahhoz, tehát el kell fogadnom, hogy ezek vannak, ahhoz, hogy én ezt ki tudjam vinni a világba.
amit én gondolok erről. És ezért hát ez egy ellentmondás. Lényeg az, hogy szerintem egy rakatművész egészen egyszerűen addig tud, és nem akarom azt a szót mondani, hogy csak teljesíteni, hogy a saját munkáját megcsinálja hitelesen, képtelen kivinni a világba. Mert basszus egy ilyen személyiség. Tehát, hogy én szerintem az egy komoly probléma, hogyha valaki nem képes meglátni azt, hogy neki mi a hiányosságai, és esetleg mások abban pont tök erősek. Hanem általában az történik, hogy nagyon hasonló emberekkel vesszük körbe magunkat, baromi jó ötleteink vannak, amiket aztán képtelenek vagyunk kivitelezni, lévén, hogy senki nem ért, tehát 3-ig nem tudunk számolni, a csekket nem tudjuk, hogy kell feladni. Van is egy ilyen, szerintem egy ilyen hülye feszkó, hogy a pénz az csúnya dolog, ezért nem szeretjük azokat az embereket, akik a pénzzel foglalkoznak, bezzeg mi nem foglalkozunk a pénzzel, milyen szellemi szférában úszunk, csak éppen ilyen halunk és zokogunk egész nap, hogy ebből meg nem él meg senki. Kommunikáció szakhelyet mindenkit el kéne valahol küldeni, vendéglátózni 5 évre. 30 évesen vendéglátózni, ez teljesen más, mint 25 évesen vendéglátózni, nem tudsz olyan gyorsan futni a pultban. Kész, kávé ide vagy oda. Egyszerűen azt látod, hogy így előznek le a 20 éves munkatársaid. Úgyhogy nagyon kétsi voltam esve, hogy ez még meddig lesz így. Akkor én már nem egyszerültem reggel, így a pultnál fölögtem, hogy én ezt nem fogok tudni, hogy mi lesz. Abba kell hagyni a képzőnszetet, kész. Tehát, hogy rá kell állni egy olyan munkára, amiből megélek. Az ACB berkein belül volt egy prezentációm, a munkákról hosszasan beszélgettem gyűjtőkkel, közben azon kattogtam, hogy vajon vesznek-e annyi munkát, hogy lehet, hogy egy nappal kevesebbet dolgozhatok majd a Corvin-tetőn, tehát hogy itt ülsz a palival szemben, neked ez megy a fejedből, meg mondjuk arról beszél, hogy itt gondol a munkáidról, vagy hol nyaralt, vagy... Tehát, hogy egyáltalán te meg így abban vagy, hogy jaj öreg, bazdmeg, ha tudnád, hogy... És nekem tök fontos volt, hogy pár napra rá, vagy talán másnap egyszer csak ott volt az én világom, a Corvin-tető, a Reggel 6, a High Red Bull vodka, igen, jó. A Winkler Nóra, a Jaksi Gyuri voltak ott fönt, és a Nóra akkor látott engem először, és a rajzaim miatt is. Oda jött, hogy te vagy a Tarhan, és így nyújtotta a kezét, ami nekem jéghideg volt, a jegeket, hogy az ember így pakolja be, de már nem is fogja meg ilyen, és fogja az én iszonyú jeges kezemet, és én tök kedvesen lelkedezik, miközben én azt nézem, hogy a munkatársaimnak a feje hogy feszül be abba, hogy én legalább 3 másodperce nem bakardikólákat készítek, hanem itt haverkodok valakivel. Szóval ez egy ilyen tök szép találkozás volt tulajdonképpen, hogy ők látták, hogy ez élesben milyen. Ezt sokszor megkérdezik tőlem, hogy mikor hagytam abba a művészeti tevékenységet. Azt hiszem, a műsorvezetés és a televíziós tevékenységem kavar be itt nagyon. Tehát valószínűleg Magyarország az egy olyan hely, vagy ez egy olyan kulturális közeg, ahol így nem szabad több mindent csinálni egyszerre, vagy legalábbis a nyílt színen nem. Tehát titokban lehet, tehát titokban rendezhetsz reklámot, titokban lehet a művész grafikus, tehát titokban mindent lehet, nyílt színen semmit, mert akkor azonnal a zavaros ember képét öltöd magadra. Azt hiszem, itt a mi közegünkben van egy ilyen aranyszabály, hogy igazán okos, igazán komoly ember ritkán hívja magát művésznek, vagy még inkább soha, és a művészet szót is egy nagyon, nagyon kifinomult, nagyon szofisztikált, cizellált rendszerbe elrejtve használja, nagyon-nagyon tudatosan. Hogyha valaki a világot úgy szereti látni, ahogyan egy művész, és ahogyan valakinek szüksége van arra, hogy így a saját világába így mindent bepakoljon, és utána azt ott átalakítsa, hogy ő akarja, és utána azt azonnal visszasugározza, és visszaöntse, és megvan ez a kényszere, hogy valamit kell kezdeni ezekkel a bejövő dolgokkal, akkor az tulajdonképpen mindig is művész marad. Az, hogy hogyan lesz valaki művész, nagyon nehéz kérdés. Tehát, tehát nekem is a gyerekkoromban kezdődött, és
Ilyenekről se lehet beszélni. Ez például már túl romantikus. Tehát ez már Spielberg filmnek számít. tehát ez már vastagon a gics, hogy a művész a gyerekkoráról mesél. Szerettem így pepecselni, és ez volt az út ahhoz, hogy így tökéletesen magamba tudtam zárkózni ilyen dolgokkal. Tehát mondjuk a többi gyerekhez képest viszonylag kevesebbet fociztam meg, tehát eldőlt, nem vagyok sportoló, tehát egyszerűen ez kiderült. És akkor jött egy ilyen szikra, hogy a rajztanárnőm Magdi néni és az osztályfőnököm felhívták a figyelmemet arra, hogy ha ezt akarom, akkor ezt lehet még nagyobb mennyiségben csinálni, és el lehet kezdeni tanulni. És akkor elkezdődött ez az akadémikus képzésem, tehát ez a kockarajzolás, aktok, csendéletek, porték. A zene is nagyon jót tett, tehát emlékszem, akkor iszonyúra szerettem az AC/DC-t, meg mindenfajta rockot. 1980 vagy 81-ben azonnal bejött a mozikba az AC/DC-nek például az a Let There Be Rock című koncertfilmje. És akkor emlékszem, elmentünk a bátyámmal, meg más fiúkkal az Óbuda moziba, és ott megnéztük ezt az AC/DC filmet, és hát azért az lenyűgöző volt. Tehát, hogy azért nem igaz, hogy csak a festőkön keresztül kezdett beszivárogni az agyamba, vagy a lelkembe a művészet, hanem nagyon erős szerepe volt a rocknak. Ilyen AC/DC koncertfilm után valahogy egy ilyen elszállt állapotba sétált haza az ember a lakótelepre. Gitároztam, meg mindent csináltam, de a festészet volt a komoly. Tehát abba fektettem energiát. Majd 23-24 éves korom körül végre bevallottam, hogy ezt már sokszor megkérdezték tőlem, hogy azért, mert nem vettek fel soha a képzőművészeti főiskolának a festőszakára? Mert akkor még főiskola volt, nem egyetem. Mondom, nem. Az, hogy nem vettek fel, az azért történt, mert nem voltam jó festő. Tehát belőlem elkezdett a festészet kikopni. Ennek több oka volt. Az egyik az, hogy ha festő vagy, akkor van egy ilyen képzőművészeti magányod. Ez a műterem magány, hogy ülsz, egyedül alkotsz, stb. És valahogy ez nekem ez nem működött. Szétesett voltam és zilált, és nagyon vibráló. És ez a vibrálás ez sokkal jobban működött csapatba. Akkor már kezdtem sejteni, hogy ezt én jobban szeretem. Jobban szeretek csapatba működni, jobban szeretek forgatni. Hát egy forgatásnál is mindig több ember van kamera, vannak szereplők, van operatőr, mit tudom én. Úgyhogy szépen ez a festészet iránti odaadásom ez úgy elhalványult. Az intermédia szakra jelentkeztem, ami aztán szintén elhalványult, és teljesen átalakult a filmje dolog, és maradt a film. Amikor negyedéves voltam, elmentem dolgozni a Kőleveskertbe, pultozni. Megmondom őszintén, hogy nekem baromira tetszett az elején. Szóval kurva érdekes volt, mert nekem ez egy teljesen új tapasztalat volt. Amit csinálsz, annak azonnal ott van az eredmény, érted? Szóval egy kurva gyors dolog. Kérnek tőled valamit, megcsinálod, kifizetik, ők örülnek, te megcsinálod a következő piát. És folyton emberekkel vagy kapcsolatban. És látod, hogy örülnek annak, amit csinálsz. Tehát van egy ilyen nagyon furcsa, azonnali visszajelzés. Tehát pont ez volt a jó, hogy ennek igazából semmi köze a művészethez. És ezt jó dolognak és fontosnak is tartom, hogy időnként az ember olyasmit is csináljon, aminek igazából nincs köze a művészethez. Aztán ugye egy idő után ez úgy rosszá válik, vagy olyan nehezen viselhetővé válik, hogy semmifajta kreativitásod nincsen ott igazából megdolgozva, vagy megmozgatva. Szóval nem lehet eltekinteni attól, hogy aki kézművészettel foglalkozik és kézművész, az mindig, akár így csinál kézművész, szóval igényli azt, hogy az ő tehetségeinek vagy skilljeinek legalább egy része valahogy meg legyen mozgatva. Más tükröt, egy nagyon más képet kapsz magadról. Például velem az történt az leges-legelső este, amikor ott dolgoztam. Ez egy kerthelyiség, és sokáig voltunk nyitva, és a végén már mindenki elment, de ott maradt egy pár csaj, ilyen fiatal egyetemisták,
és nagyon viháncoltak, nagyon röhögcséltek, és akkor mindig odajöttek, rendeltek valamit, nagyon-nagyon gyanúsan mosolyogtak, stb. Egy idő után kértek papírt is, meg tollat. Éppen zárás közel voltunk, és látom már, hogy mennek el a csajok, nagy-nagy vigyorgás közepette, és az egyik egy kis papírköteget így odaad nekem a pultra. És így nagy viháncolva elhúznak. És hát ez volt az a papírköteg, és ez nem más, mint egy kötegszerelmes levél. Jani, kedves vagy nagyon, így megtetszettél. Kérlek, tárcsázd a következő számot. Fázik a lábam, szeres. Egy szív, benne puszi, és alatta egy szám. Ez az első napom. Többiben nem volt ilyen jó.